Ez a Nyíregyházi Televízió híradója 2024. június 18-án este 7 órától. Kezdünk! Egész héten fokozott rendőrségi ellenőrzésre kell számítani az utakon. Szent Iváné az idei esztendőben több különlegességgel is készülnek a skanzenben. Ismeretterjesztő nap, az addiktív szerek veszélyeire hívták fel a figyelmet. Híradó a Nyíregyházi Televízióban. Jó estét kívánok! Javában tart a rendőrség újabb országos szintű akciója, így az autósok nagyobb rendőri jelenlétre számíthatnak vasárnapig. Az egyenruhások ebben az időszakban célzottan az alkohol vagy drog hatása alatt ittas vagy bódult állapotban volán mögé ülő személyeket szűrik ki, többek között Nyíregyháza forgalmas útszakaszain is. Még 9 óra után is nagy volt a forgalom a Kálói úton, a rendőrség itt is ellenőrizte a sofőröket. A következő napokban kiszámíthatatlan, hogy hol fognak még megjelenni az egyenruhások, nem csak a forgalmas útszakaszokon, a vármegye számos pontján fokozott ellenőrzésre készülnek. A Rótpol, vagyis az Európai Közlekedés Rendészeti Szervek Hálózata minden évben elkészít egy ellenőrzési tervet, ehhez csatlakozott a magyar rendőrség is. Külön kategóriákba sorolják a különböző akciókat, így például van, amikor a teherautókat és buszokat ellenőrzik, egy másik esetben a biztonsági övek használatát vizsgálja a hatóság, de az ittas és droghatása alatt álló sofőrök kiszűrése is szerepel a naptárban. Egy ilyen zajlik most jelenleg is a magyar utakon. Az ittas ellenőrzetés Európa más országai is hasonlóan, Magyarországon is egy kiemelt kockázati tényező, de örömmel mondhatom azt, hogy vármegyénkben a személyisérüléses balesetek arányában az ittas ellenőrzeték csökkentek az elmúlt időszakban, a korábbi évek nagyobb számaihoz képest, de azért nem lehet hátradőlni, ettől függetlenül az ittas ellenőrzetés továbbra is vármegyénkben is jelen vannak a közutunkon. Az ittas és a bódult állapotban történő vezetés valamennyi európai országban kiemelt jogsértésnek számít, Magyarországon pedig hosszú évek óta zéró tolerancia van érvényben. Nem csak magunkat és utasainkat, hanem a közlekedésben résztvevő minden szemét veszélyeztet egy ittas sofőr, miután az alkohol negatívan hat a vezetési képességre, szeszes italfogyasztása után nő az észlelési és a reakcióidő, tompulnak a reflexek. Itt Nyíregyházán is finn módszeres az ellenőrzés, ami azt jelenti, hogy rövid időn belül minél több autós próbálnak kiszűrni a rendőrök, megállítják őket és szondát folyatnak velük. Fontos kiemelni azt is, hogy a szervezetnek időbe telik lebontani az alkoholt, így például egy esti italozás következményei gyakran még reggel is érezhetők. Ha az alkohol jelen van a szervezetben, akkor azt az alkoholszondák egyértelműen kimutatják. Volt egy állampolgár, aki közigazgatási értékre fújt, gyakorlatilag 0,25 mg per liter érték alá. Ő közigazgatási bírságot kapott, egy 130 ezer forintos pénzbüntetést, ezt be is fizette a helyszínen posztterminálon, de volt olyan emberke, aki a családjával, kisgyerekkel utazott, úgyhogy 8 óra után időszakban még ittaság volt és bűncselekményi értékre, neki a helyszínen elvették a kollégáim vezető engedélyét is. Egy korábbi ellenőrzés alkalmával tavaly júniusban egy hét alatt országos szinten több mint 100 ezer autóst állítottak meg a rendőrök, akkor 439 személy ellen indítottak eljárást. Tűzugrás, térképes játék, népi játszóudvar, szerelmi jóslás és új időszaki kiállítás. Többek között ezek a programok is várják a Sóstói Múzeumfaluba érkezőket vasárnap a Szent Iváné-i rendezvényen. A programról hétfő délután tartottak sajtótájékoztatót, melynek keretein belül arról is beszéltek, hogyan fog össze Sóstó két nagy attrakciója, a skanzen és a gyógyfürdők. Szent Iváné a fény, az élet, a szerelem és a termékenység ünnepe. A régi szokások szerint ezen az éjszakán a teljes falu közössége a határban rakott nagy tűz mellett ünnepelt. Ezt a szokást is felelevenítik majd a Sóstói Múzeumfaluban június 23-án, a nyári napforduló éjjelén hangzott el a hétfő délutáni sajtótájékoztatón a Pálinkaházban. Balogné Szűcs Zsuzsanna, a skanzen területi múzeumigazgatója elmondta, az idei esztendőben
a programok egy része az édességek körül forog majd. A fél nyolcas kapunyitást követően Legyen édes sóstú címmel nyílik kiállítás a Jármi Kisnemesi kúriában, ahol Spisák Béla cukorka és édességkészítő mester tárgyai tekinthetőek majd meg. A kiállítótér elé pedig egy édességes udvar kerül, ahol bemutatkoznak a Vestsik Vilmos Élelmiszeripari Technikum és Szakképzőiskola tanulói. A Szatócsboltban ugyanis a 101 éves szerencsés csoki gyárnak nagyon sok termékét megtekinthetik a vendégeink, most ezt meg is kóstolhatják esetleg ezen az éjszakán is, és hát reméljük, hogy egy izgalmas édesnapot, estét fogunk varázsolni mindenki számára. Ezen kívül természetesen lesz nagy koncert, Paulina lesz a vendégünk. A névnapos Paulina ezen az éjszakán egy nagy koncerttel rukkol elő, és természetesen a tűzsonglőrök által meggyújtott Szent Iván éjjé tűz, hogyha már csak parázslik, akkor várjuk a szerelmes párokat, hogy ugorják el és ugorják át, és pecsételjék meg a szerelmüket. A skanzenbe érkező párok a hagyományokhoz hűen elindulhatnak a szerelem útján. A múzeumfalu térképének segítségével követhetik az útvonalat, aminek végén apró ajándékkal kedveskednek nekik, és természetesen a szerelmi jóslás sem maradhat el közben. A sajtótájékoztatón részt vett dr. Úrik Attila, Nyíregyháza alpolgármestere, aki hangsúlyozta, mind a helyi lakosok, mind a turisták számára különleges program lehetőség a Szent Iváné. Ez egy igen régi hagyományőrzés itt a múzeumfaluban is, ami ugye a múzeumok éjszakája programsorozathoz kapcsolódik, csak annyiban egyedi, hogy ugye mindig Szent Iváné napján tartják. Az pedig fontos, azt hiszem nyári időszak elkövetkeztével, hogy a ide látogató nem csak nyíregyháziak, hanem esetlegesen a turisták is eljönnek, és egy olyan egyedi programot lássanak, amely már itt az itt élők számára az köztudott és hagyomány, de lehet, hogy valaki ezzel a régi népszakával még nem találkozott, és ha már édes a sóstó, hogy legyen még édesebb a sóstó, ez is hozzájárul ahhoz, ez a kulturális program kavalkád, ami egyébként egész nyáron fog majd folytatódni a sóstói múzeumfaluban, hogy Nyíregyháza kulturális élete még pezsgőbb, még színesebb legyen. Dr. Úrik Attila azt is hozzátette, a helyszínen sóstó három nagy attrakciójából kettő összefog, utalva a skanzen és a gyógyfürdők együttműködésére, melynek kapcsán a vendégszámok növelésén, megtartásán és látogatók cseréjén túl hosszú távon is rendkívüli erő rejlik. A részletekről már Matavovszki Dániel, a Sóstó Gyógyfürdők ZRT vezérigazgatója beszélt, aki elmondta, több területen is együttműködnek a skanzennál. Mind a két attrakció itt van Sóstón egymás mellett, és mind a kettő egy önkormányzati tulajdonú vállalkozás gyakorlatilag. Így elég kézenfekvő volt, hogy elkezdjünk közösen dolgozni, és ez meg is történt. Jelenleg két fronton dolgozunk együtt a múzeumfaluval. Az egyik az, hogy múzeumpedagógusok érkeznek hozzánk szombatonként, akik kézműves foglalkozásokat tartanak a strandvendégeknek. Itt a cél az az, hogy a vendégeknek tudjunk valamilyen plusz szolgáltatást nyújtani, illetve a múzeumfalu is tudja népszerűsíteni itt a potenciális vendégek körébe a szolgáltatásait, illetve a másik együttműködés pedig az, hogy lesz egy közös programunk, a Szent Iván éjjé program, amikor a fürdő vendégek majd a belépőjegyüknek a felmutatásával jelentős mértékű 50%-os kedvezménnyel vehetik igénybe a múzeumfalunak a szolgáltatásait. Érdemes tehát akár a parkfürdőben kezdeni a vasárnapi napot, este 7:30-tól pedig átsétálni a sóstói múzeumfalu területére, ahol az éjfő attrakciója, a tűzugrás 23 órától kezdődik, a Nyírség táncegyüttes fiataljainak segítségével. Az addiktív szerek veszélyeire hívták fel a figyelmet a Nyírkef munkatársai, valamint egyéb szervezetek kedden a Súlya Miklós Görög Katolikus Iskola udvarán. A szemléletformáló nap célja mindenekelőtt a prevenció volt, emellett arra törekedtek, hogy átadják az egészségtudatos életmódhoz szükséges ismereteket is a gyermekeknek. Több szervezet is részt vett a kábítószer elleni világnap alkalmából szervezett rendezvényen kedden. Egyes társadalmi csoportok nagyobb veszélynek vannak kitéve az egészségkárosító szerek használatát illetően, így fontos a prevenciós tevékenység. Az egyes standoknál játékosan, edukatív módon történt a szemléletformálás. A gyerekeknek különböző prevenciós, játékos foglalkozásokkal készültünk. A
rendezvény tematikájához illeszkedően alkohol- és drogprevenciós eszközöket hoztunk, olyan szemüvegeket, amelyek az alkoholos befolyásoltságnak a különböző szintjeit tudják szimulálni, és ezzel párhuzamosan van lehetőség az egészséges táplálkozás és a fizikai aktivitás propagálására, a gyerekek körében a népszerűsítésre és a szemléletformálásra. Városunkban a Nyíregyházi Kábítószerügyi Egyeztető Fórum fogja össze a megelőzéssel kapcsolatos tevékenységeket meghatározott éves terv szerint. Folyamatosak az egyeztetések azzal kapcsolatban, hogy hol és milyen módon szükséges népszerűsíteni a prevenciót. Fontos, hogy minden korosztály tisztában legyen azzal, hogy milyen veszélyekkel járhat az addiktív szerek fogyasztása, ezért volt szükséges ezt a gyerekek számára is bemutatni. Nekem 3 gyermekem van, 2 unokám, tehát nyugodt szívvel mondhatom, hogy már az első nap is számít, azért, mert fontos az, hogy a gyerek milyen példát át a szüleitől, és a példamutatás az a legjobb tanítás. De visszatérve a programhoz, valóban akár a bölcsődéseknél, az óvodakorú gyerek iskolásoknál nagyon fontos az a felvilágosító munka, hogy a különböző szerek, a kábítószer, a bármilyen addiktív szerről van szó, dohányzás, vagy akár az alkoholról, hogy ennek milyen komoly következményei vannak, hogyha az ember ezzel találkozik és rendszeresen él vele. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon fontos egy felvilágosító munka, egy megelőző munka, hogy gyerekek, ti ezt ne tegyétek, és alakuljon ki bennünk ennek a kultúrája, hogy adott esetben akár a szülőre vagy testvére szóljanak rá, hogy nem szabad, mert én tudom azt, hogy ennek káros hatása van. Az eseményen részt vett többek között a Periféria Egyesület, a Nyíregyházi Család és Gyermekjóléti Központ, a Gyermekeinkért 16 Alapítvány, a Nyíregyházi és a Vármegyei Rendőrkapitányság, valamint a Gyermekekért, a Fiatalokért és a Családokért Közhasznú Egyesület. Akár a bőrrákot is megelőzhetjük csupán azzal, hogy a nyári hónapokban kiemelt figyelmet fordítunk a fényvédelemre. Mindjárt jönnek a részletek, de előtte nézzük a nap további híreit. Összeütközött 2 személygépjármű kedd reggel a Kisernő és a Deák Ferenc út kereszteződésében. Az egyik autós nem állt meg a stop táblánál, és neki hajtott a védett úton közlekedő másik járműnek. Személysérülés nem történt, az anyagi kár jelentős. Karbantartást végez a Nyírtáfő, a Hunyad és a Szegfő utca kereszteződésében. Lefestik az aknafedlapokat, amelyek száradás után visszakerülnek a helyükre. Megszüntették az Incédi sor és a Bocskai út kereszteződésében tátongó lyukat. A hibát egy csőtörés okozta. A rekonstrukció a hétvégén motoros rendőrök forgalomirányítása mellett folyt. A kivitelezők szerint rövidesen megkezdődik az aszfaltozás is, addig azonban táblákkal határolták körbe a területet. Az arra járóktól fokozott figyelmet és türelmet kérnek. Kedd reggelre eltűnt egy kerékpárutat és gyalogos forgalmat jelző tábla a Garibaldi és a Korányi kereszteződéséből. A táblát egy kis keresés után a fűben találta meg a Nyír BV munkatársa, amit vissza is szereltek. Akár a bőrrákot is megelőzhetjük csupán azzal, hogy a nyári hónapokban kiemelt figyelmet fordítunk a fényvédelemre. A fényártalom lehetséges kései hatásai közé tartoznak a rosszindulatú elváltozások, de azonnali hatásként már kis idővel napozás után is érzékelhetünk akár napégést is. A napokban megérkezett az igazi nyár, hiszen egyre melegebb a hőmérséklet, a nap is sokkal többször süt. A hőségben sokan választanak szabadidős elfoglaltságokat, például a sóstói strand is megtelik fürdőzőkkel, akik egy-egy csobbanás között a napsütötte parton pihennek. Ezt a tevékenységet azonban érdemes körültekintően végezni, ugyanis a fény különösen a melegebb hónapokban komoly kockázatot jelent a bőrünk számára. Ennek vannak azonnali, illetve késői hatásai is. Az azonnali napfény ártalomnál, ugye a napégésre gondolok, itt hát a nyári időszak közeletével, illetve már a nyári időszakban többféle szinten készülhetünk. Az első lépés ugye a megelőzés, amikor megpróbáljuk megelőzni az esetleges napégést. Ezt kezdhetjük azzal, hogy esetleg olyan kapszulákat szedünk, amelyek védik a bőrünket a későbbiekben az esetleges napfény ártalomkor, illetve hát ugye amikor már a tűző napon vagyunk, akkor pedig ugye oda kell figyelnünk, hogy fizikai és fényvédelemre is fektessünk hangsúlyt, tehát hogy a bőrünket védjük különböző ruházatokkal, valamint a naptejek használatára.
A fizikai fényvédelemre tetőtől talpig figyelni kell, érdemes nagy karimájú kalapot, hosszú ujjú lengeöltözetet viselni. A naptejet még 20-30 percre a naprakerülés előtt fel kell vinni megfelelő mennyiségben, de ezt napközben újra szükséges kenni, 50 faktoros fényvédelem mellett körülbelül 2 óránként. A fényvédelmek tára az nagyon-nagyon bőséges ma már. Itt ugye a legfontosabb jellemző egy fényvédő esetén a faktorszám, hogy megfelelő faktorszámú legyen. A fehérbőrűeknél, akik érzékenyebbek a napfényre, könnyebben leég a bőrük, akiknek sok anyajegyük van, tartós vannak napfényen dolgoznak, illetve a gyerekeknél mindenképpen a magasabb 50 faktoros faktorszámot kell választani, illetve vannak olyan fényvédők ma már, amelyek 100 faktorosak, ezt pedig azoknál a betegeknél szoktuk választani, akiknél az anamnézisében valamilyen bőrrák már szerepel. A főorvos javaslata alapján érdemes évente legalább egyszer felkeresni a bőrgyógyászt, igaz ez azok esetében is, akiknek sok anyajegye van. Hozzátette, nem mindig az a legproblémásabb elváltozás, amit a beteg annak vél, egy szűrés során akár melanómára is fényderülhet, gyakran mellékleletként. A napfény kapcsán a késői hatásoknál fontos a bőrrák kockázata. Itt vannak ugye a melanóma típusú daganatok, illetve a nem melanóma típusú egyéb laphámrák, bazalióma. Itt is nagyon fontos a fényvédelemnek a kihangsúlyozása, és egy másik késői hatás, amire nem nagyon gondolunk, a bőröregedés. Tehát ezt már csak évek, évtizedek múltán vesszük észre, hogy bizony-bizony a napozásoknak a hatása nem csak a bőrrák kockázatát növeli, hanem öregíti a bőrt. Összegezve, a bőr problémák kialakulásához hozzájárulhat a napfény, de fontos kiemelni, hogy tényező az egyén genetikai adottsága is. A megfelelő napfényvédelemmel azonban sokat tehetünk, akár a melanóma megelőzése érdekében is, így mindenképpen javasolt a bőrgyógyászati szűrővizsgálat évente legalább egyszer. Megkezdte a felkészülést a Nyíregyháza Spartacus. Az NB1-es labdarúgó együttes 2 hétig hazai környezetben tréningezik, majd Ausztriába utazik edzőtáborba. Szombaton már meccset is játszik a Spari a Cigánd ellen. Orvosi vizsgálattal kezdte a napot a Nyíregyháza Spartacus kerete, hétfőn délután pedig már az első edzést is megtartotta a szakmai stáb a játékosoknak Örökösföldön. A többiekkel tréningeztek a kölcsönből visszatérő labdarúgók, és van néhány próbajátékos is, akiket a napokban tesztelnek. A játékosok kaptak egy rövid ilyen felkészülés előtti programot, amit mindenki hiánytalanul elvégzett, szóval mozgásban vannak a srácok, egyből elkezdjük ugye a kemény munkát, van 6 hetünk, hogy minél jobb állapotba kerüljünk, és a bajnoki rajtra lehető legjobb formákban, legjobb erőben legyünk. Ez a mai nappal elkezdődik, ugye ez a munka a hétvégén már ugye egyből egy edzőmérkőzéssel kezdünk, és innentől kezdve végig fogjuk ugye játszani a felkészülési időszakot. Szerencsére a sérültjeink, a Géresi Krisztián kivételével mindenki visszatért, és edzésre jelentkezett, mindenki nagyon motivált, ahogy látom, és egy új játékos érkezett jelenleg a Kovács Milán személyében, egy magas védekező középpályás, sokat várunk tőle, jó játékot várunk tőle, szóval bízunk benne, hogy minél gyorsabban beépül a csapatba. Kovács Milán legutóbb Gyirmóton játszott, ő az első új igazolása a csapatnak, a középpályás szeretne bemutatkozni az élvonalban. Ez fő szempont is volt nálunk, vagy nálam az átigazolással kapcsolatban, és nagyon örülök, hogy itt lehetek, és próbálok olyan teljesítményt nyújtani, hogy alapember legyek a csapatban. A klub vezetése folyamatosan tárgyal játékosokkal, és többekkel közel áll a szerződéskötéshez. Az első edzésről viszont hiányzott Vas Patrik és Sigér Ákos, mindkét játékos szerződése lejár, és nem hosszabbították meg a felek. 2021-től voltak a Spari játékosai, és előbbi több mint 70, utóbbi pedig több mint 80 bajnokin lépett pályára nyíregyházi mezben. A szombati Cigánd elleni edzőmérkőzés 11 órakor kezdődik Örökösföldön. Híradónk végén nézzük főbb híreinket még egyszer, röviden. Javában tart a rendőrség újabb országos szintű akciója, így az autósok nagyobb rendőri jelenlétre számíthatnak vasárnapig. Az egyenruhások ebben az időszakban célzottan az alkohol vagy drog hatása alatt ittas vagy bódult állapotban volán mögé ülő személyeket szűrik ki, többek között Nyíregyháza forgalmas útszakaszain is. Tűzugrás, térképes játék, népi játszóudvar, szerelmi jóslás és új időszaki kiállítás.
Többek között ezek a programok is várják a Sóstúi Múzeumfaluba érkezőket vasárnap a Szent Iványi rendezvényen. A programról hétfő délután tartottak sajtótájékoztatót, melynek keretein belül arról is beszéltek, hogyan függ össze Sóstú két nagy attrakciója, a skanzen és a gyógyfürdők. Az addiktív szerek veszélyeire hívták fel a figyelmet a Nyírkeft munkatársai, valamint egyéb szervezetek kedden a Sólya Miklós görög katolikus iskola udvarán. A szemléletformálónak célja mindenekelőtt a prevenció volt, emellett arra törekedtek, hogy átadják az egészségtudatos életmódhoz szükséges ismereteket is a gyermekeknek. A Nyíregyházi Televízió híradóját látták. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. További kellemes estét kívánok. Viszontlátásra!